Hát köszönöm szépen. Igazából én ön szeretnék, vagyis az ön cégével kapcsolatban szeretnék feltenni az itt önnek egy kérdést, hogy tisztán lássa már mindenki. Én a Facebookon múlt héten kiírtam egy olyan kommentet a Dögény Misi kommentje után, hogy sajnos nem itt tudott megvalósulni az ön cége, a Hestra Kft. És a jelenlegi vezetés az kommentálta ezt egyszerűen csak annyival, hogy ezt a 150 fős munkahelyet sajnos olyan feltételekhez kötötte ön, amik úgy gondolja a település, hogy ez teljesíthetetlen lett volna. Én jó magam úgy gondolom, hogy nem tudom, hogy milyen feltétel lehet az, ami 150-200 fős munkahelynél teljesíthetetlen, és még volt következő kommentátor benne olyan, hogy semmi nem volt biztosíték arra, hogy az ön cég a nemzetközileg elismert kesztyűgyártó cég, a Hestra nem egy fantom cég, ami majd jön és majd rávamentselünk, hogy mik lehetnek azok a problémák a jelenleg vezetés szempontjából, amire nem tudtak közösen megfelelő döntést hozni, hogy sajnos nem gálvamentselőre került ez a munkahely, ahol 150 fő, 200 fővel tudnának dolgozni az itteni valónők, mert tudom, hogy nagyon sokan gálvamentselőről is járnak át önhöz dolgozni és foglalkoztatja őket, köztük van vezetőbeosztás és stb. És elégedett a munkájukra. Hogyha erre egy pár szóban vagy röviden tudna válaszolni, megköszönnénk, hogy, mert vannak itt olyan dolgok, hogy az embereket altatják olyan dolgokkal is, hogy ezek a feltételek teljesíthetetlen lettek volna, amik önök támasztottak. Esetleg dolgozott volna itt 150 ember, vagy ide fizették volna az iparűzési adót? Szeretném megkérdezni, hogy mit történhettek akkor. Köszönöm szépen. Jó, köszönjük. Először válaszolna az első felvetésre, a Péter által felvetésre, és utána László. És közben még van-e kérdés? Amennyiben nincs, akkor államtitkár úr válaszol, László fiúr, és akkor... Ugye itt a támogatott munkahelyekkel kapcsolatban, hogy csak addig foglalkoztatnak, ameddig támogatás van, aztán utána pedig nem feltétlenül ragaszkodnak annyira az emberekhez. Hát ez kétségtelen tény, hogy van ilyen is, hál' Istennek nem ez az általános. És ugye azokon a szegény ember vízzel főz, tehát azokon a térségek vagy területeken, ahol minden munkahelyek nagyon örülni kell, ott a támogatás mértéke, intenzitása, mennyisége is jóval nagyobb, mint a mondjuk Győr környékén nem szépen. Mondjuk Győr környékén azt sem tudják, hogy mi a közfoglalkoztatás. Az valami betegség, vagy fáj az, vagy nem fáj, tehát számukra mi tudjuk, miről szól, vastagon tudjuk. Ugye oda nem nagyon adunk támogatást, ide meg muszáj támogatást adni. Egy példát mondok, és akkor ebből talán lehet szűrni a következtetéseket. Ugye első munkahely garancia címén indítottunk pályakezdő fiataloknak még 2013 őszén programot. Ugye az volt a helyzet, most hát mondom, 2012 őszén. Ugye láttuk a statik, Magyarországon 10 és 14 között folyamatosan nőtt a foglalkoztatás, kivéve a fiatalokat. A fiataloknál 12 nyarányos stagnáltak egy romlott is. Valamit csinálni kell, ugye összeült a foglaltanács, mit csináljuk? Mi a baj? Ugye általában az a baj, hogy végez a fiatal valahol, diplomával, érettségével, ezzel az azzal, beül otthon, akadézik. 200 pályázat, önéletrajz, 195 helyről semmi nem érkezik vissza, 5 helyről visszajön valami, 2 helyre meghívják, első kérdés, van-e munkatapasztalatod? Nincs, na vagy el vissza, ha lesz. Kész, kapu bezárul. Akkor nem lehet kitörni. Azt mondtuk, hogy nézzük meg azt, hogy szeptembertől decemberig 4 hónap nem nagy idő, de adjunk 100%-os bér és járuléktámogatást annak a munkáltatónak, aki hajlandó őt felvenni és foglalkoztatni. Persze kérdezhették volna, hogy hát normális itt a magyar állam, amikor ingyen munkaerőt biztosít munkáltatóknak, fiatalok érdekében. Hát így is meg lehetett volna közelíteni. Az volt a reményem, hogy ezek a munkáltatók után megismerik ezeket a fiatalokat, egy jelentős részét a támogatási idő után nélkül, vagy után is tovább fogják foglalkoztatni. 3600 fiatal terveztünk bevonni ebbe a 4 hónapba, ehelyett 7400 fiatal sikerült bevonni, és olyan jól sikerült a program, hogy márciusban, 13 márciusban visszatapsoltuk, újraindítottunk egyet, summa summarum, jelenleg
Több mint 16 000 pályakezdő fiatal ennek a programnak a segítségével dolgozik. A döntő többségeire már régen lejárt a támogatás, és ott vannak a munkahelyen és foglalkoztatják őket, mert beváltak a fiatal legényekre állni. Ez a mi támogatási rendszerünknek a lényege. Vannak ilyenek, bizonyosan vannak, jogilag nem tudunk velük mit kezdeni, hiszen jogos az, hogyha a támogatási idő lejár, közös megegyezéssel, vagy ugye prakákóba idő, tehát megvan a módja, hogy hogyan lehet ezt kezelni. Én azt gondolom, hogy én inkább a másik oldalról látom, hogy az a 3 hónap is több annál, mint hogyha munkanélkül töltené az ember, és ebből a szempontból ugye ez egy fontos üzenet. A másik, ami az csak zárójelesen, ugye azt sajnálom, hogyha ilyen tapasztalatai vannak a munkahogyi szervezetről. Nyilván nem egyszerű a kollégáinknak, én is voltam, mondom, 7 évig egy munkahogyi kirendeltséget vezettem, nagy tapasztalatokra tettem szert, emberismeret és sok minden kapcsán. Emberek, mint ahogy nem vagyunk egyformák, ugye én sem tudok 3000 ember fölött garanciát vállalni, túlterheltek és fáradtak, tehát nyilván ez nem mentség senki számára. Én kérek elnézést azoktól, akik esetleg úgy érzik, hogy a munkahogyi szervezet nem olyan hatékonyan végzi a munkáját, ahogyan szeretnék, én csak a megértésüket szeretném adott esetben kérni, hogy azt is látni kell, hogy egy-egy munkatársunknak naponta mondjuk 30-40-50 ügyféllel kell, és ez az ügyfél az azt jelenti, hogy ahány ember annyi probléma. És tudom azt nagyon jól, hogy az embereknek egy jelentős része lehet, hogy a szomszédnak nem mondja el azt, amit egyébként a vele szenvedő idegen embernek a munkahogyi központban elmond. Sokszor nem akarom őket nagyon védeni, de sokszor, bocsánat a kifejezésért, de lelki szemetes ládáknak is kell lennünk ahhoz, hogy kezeljük ezeket a problémákat. És ugye ez nem egy egyszerű feladat. Ettől függetlenül azt gondolom, hogy mindenkinek a választott munkakörében a maximumot kell adnia ebben az ügyben. Köszönöm szépen. Felajánlotta az önkormányzat, hogy ki is festi nekünk, ott tudjunk elindulni 50 emberrel, majd az úgynevezett kék gyár, a kék volt cipőgyári épület, ez ami felszámolási eljárás alatt volt. Ennek az épületnek a megszerzését, itt 1 millió forintról van szó, tehát nem hosszú milliókról, és ennek az épületnek vagy területnek eltakarítását vállalta az önkormányzat. Mi pedig vállaltuk, hogy egy 260 millió forintos alaptőkéjű céget hozunk ide. Tehát az a vád, ami elhangzott a tárgyalásokon, mert hogy én úgy éreztem, hogy mi Gálovencsebre jöttünk, és nem a polgármesterhez, ezért a választások után fenntartottuk azt az elképzelésünket, hogy ide jövünk. Közölték velem, hogy semmiben nem tudnak támogatni, és mindazt, amit az előtt felajánlott, azt felelőtlenül ajánlotta fel. És azt feltételezték egyesek az önkormányzat testületében, mert az meghallgatáson, hogy én az ingatlan megszerzése révén akarom, hogy a cégünk tovább gazdagodjon. Na most egy ilyen ingatlannak az értéke 5 millió forint, és az a gyár, amelyik ma Rakomazon áll és működik, amelyik szintén munkahely teremtő támogatásban részesül 106 millió forint értékben, és ehhez raktunk hozzá még 260 milliót. Jelenleg kb. 500 millió forint van a cégben, és küzdködünk is azzal, hogy munkaerőt találjunk. Pontosan a
közfoglalkoztatással kapcsolatban vannak anomáliák, hogy nem tudjuk az embereket onnan átmozdítani hozzánk. Tehát még állambecsőről szerettünk volna mondani, nem voltak elvárásaink, és az, hogy fantom cégje a Hestra vagy nem fantom, arra én csak azt tudom mondani, hogy aki a Facebookot kinyitja, az találkozik a cég nevével, és a világ harmadik legnagyobb sportkesztyű gyártó és forgalmazó cége. A múlt esztendőben 2,2 millió pár kesztyűt